Sziasztok, én Meteoman vagyok, és ez itt az Extreme Craft, amin lelöktem egyből egy gyereket. Mondjuk ez természetes, hát tőlem még mást is lehetne várni. Na és ebből leestem, szerencsére itt nem vesznek el a cuccok. Igaz, láthatjátok, ilyen cuccom van, de egyébként diaszet van rajta. Még egyébként vannak jobb cuccaim is, csak most ezt volt kedvem felvenni. Vagyis hát, ugye ezt van kedvem használni, úgyhogy most ezt használom, és ne kössetek bele. Szóval, ez a Funcraft, Extreme Craft, akármicsoda, bőzöm sincs. Mindegy, ütögetek itt az emberek, itt aztán lesz, ami lesz. Egyébként most, hogy a Funcraftot átrakták ide, így most ez nem lett olyan túl jó. Régen jobb volt, mert akkor meg volt nekem a VIP rang, mondjuk most is VIP rangom van, mint láthatjátok valahol, biztos ott van, mindegy. Ha ügyesek vagytok, láttátok. Gratulálok! Sikerült odaérnem, de leestem. Köszönöm. Halma. Ez egyébként elég vicces így, hogy ez erőször biztos, mint ez, hogy alma. Így fogom magam, aztán csak enni akarok, és akkor puff, ütök egyet, aztán hátra repül. Ez így elég vicces. Alma támadás! Törhatatlenség is van rajta, de minek törhatatlenség egy almára. Most komolyan. Hát ezek normálisak. This is nice. Most felsoroltam az egyik osztálytársam teljes angol szókincsét. Nice. Hello, ca. Ez egy szellem, ez egy kísértet. Na, most megkísérlem az alma támadást. Ugyebár, mert az menő. Ha almával lelökünk valamit, az mindig menő. Alma! Szilixion, szilixion! Jó van, amúgy valószínűleg lekérhetek kiteket is. De most nincs kedvem kiteket lekérni, mert most így is jó vagyok. Mondjuk mindjárt elkopik a szettem, de az kit zavar. Addig jó, amíg van. Szóval elkapott, meg veszek egyet. Addig is le van szarva. Igen, szóval megint kezd folyni az életem. Így eszek még egy aranyalmit. Mert az ugyebár menő. Ugyebár az aranyalma mindig menő. Az mindig a legmanóbb manó. Amúgy itt az a rossz, hogyha csak úgy szimplán meghalunk. Mert akkor elvesznek a cuccaink. De hogyha nem csak szimplán meghalunk, hanem leesünk, akkor megmarad. Ez ilyen logikus. Na, almával támadok. Ez vicces. Úgy nem tudom, miért nevetek így, de le van szarul. Kaptam még egy diamacit. Egyébként jó van, ha nem laggolnék, megmutatnám nektek a cuccaimat, a cuccaskáimat, ha hozzáférek a ládához. Láthatjátok, van egy csomó cuccom, bossy melles, meg blablabla extra, meg minden ható vagy, szóval nem rossz. Védelem 4, védelem 2, vagy itt felveszem. Ez nekem nem kell. Esetleg a diakard. Ezek kellenek. Ez a szemetes. Ez is szemetes. Ebben van a smaragdok. Ebben szintén smaragdok. És most felmegyek a tetőre, mert ott is vannak smaragdok. Miután lepakoltam. Ennek 11-es sebzés, ennek meg 10,7, úgyhogy ez egyenlőre mehet a kukába. Tehát nem a kukába, hanem csak a chestbe. Ennek van csillém. Valaki elmondaná? Mindegy. Mennyi személy. Van kuka is.
Fogadok, hogy még eszükbe se jutott, hogy létezik olyan, hogy kuka. Ha olyan kedvemben lennék, kiírnám nekik, hogy tudtátok, hogy létezik kuka. De most nem vagyok olyan kedvemben, úgyhogy egyenlőre ezt hanyagolom. Jump. És 4-es szintű vagyok, mint annyi az XP-m. Nem tudom, hogy lehetséges ez, de le is van szarva. Repül az ember. Remélem legalább leesett. De mondjuk az almából nem tudom miért van nálam 64, elég lenne, vagy 8 is. Úgyhogy kiszedek valamit. Just pull. Valamit, amire nincsen szükségem. Vipek almája. Jó. De mi lehet az, nem túlsága kell. Ez kell, nem tudom. Nem tudom mi az, ami nem kell. Na, minden kell. Jó, ezt kidobom. Jó, van, elég lesz 4 darab. Na hát, hogyha mégis enni szeretnék... Ó, van mérgem. Ez nekem nem kell. Szóval jump. Ó, lövés. És hát találat. Sprint. Felszedek egy üveget, ami nekem nem kell. Támadás! Megtámadom zebrát, mert ő olyan zebra. Nem tudom miért olyan zebra. Jé, hát itt van a feljárat. Tök jó, ott van a feljárat. De azért nem ott megyek. Ugyebár, hát ez így szokás. Na jó van, szerencsére csak leestem, úgyhogy no problémú. Nem veszett semmi. Mondjuk ez nekem tetszik, hogy ez így van, ha leesünk, akkor csak visszatépézik, de legalább nem törli az inventorinkat, tehát az pozitív. Rendkívül pozitív. Pozitív. Nem tudom, mit jelent ez a pozitív szó, de engem nem is érdekel. Pörpös emberkéket meg kell ölni, éjjel, lehetőleg. Nem akarok beleavatkozni a meccsükbe. Vagy hát a meccsükbe abba bele szeretnék avatkozni, csak nem ütésben, hanem csak úgy, hogy lövöm. No, hagyjatok békén, én le akarok ugrani önszentamból, amúgy nem. Almával gyilkollak meg. Amúgy nem legyilkollak, csak megütlek. És ha megütlek, az neked fáj. Úgyhogy... Jó van. Itt vannak kukák, egy kicsit kukázok. Mert miért ne? Ó, smaragdot találtam a kukában. De szerintem nem kuka volt, hanem egy smaragd. Kuka! És nem képesek az emberek ebbe dobni a szemetüket. Hát, már csak ilyenek a mai emberek. Azért érdemes kukázni, mert találhatunk benne smaragdot. Erről eddig nem is tudtam. Egyébként nem tudom most, hogy van, de igen, most már régen itt NPC-k voltak, és azoktól nagyon menő cuccokat lehetett szerezni, azoktól lehetett beszerezni a legerősebb szettet. Most már sajnos ez nincsen meg, de én attól még tovább élek. Cika, meg fogok halni, nem akarok meghalni, úgyhogy eszek egy aranyalmát, mert az mindig finom. Úgy gyakran szoktam enchantolt aranyalmát enni, így egyet megeszek, aztán úgy harcolok, mert akkor a fire nem hat rám, és az úgy menő. Akkor már úgy érzem magam, mint egy mindenható. Halló? Van itt valaki? Kop.
Úgy látom, nincs itt senki. Hát akkor ezt lelövom. Ló, mármint leló. Ez egy ló. Mármint le akar lóni. Igen, így kell ütni egy ember. Óha. Profizmus. Igen, ilyenek a profi. Ugyebár. Ezt mindenki tudja. Aki nem profi. Aki nem profi, annak ilyen egy profi. Amúgy ott lehet, nem tudom mi van, de azt hiszem, hogy nem rossz utc. Amúgy tudom, hol van, azt hiszem a sima diagatya. Na, cic. Magától leesett. Ilyenek azok a sembőrök. Nem várják meg, még én lelököm őket. Nem maguktól leesnek. Most egy kicsit jumpolok, és itt egy emberke, és így lelököm. Na jöjjön. Jó van, köszönöm, hogy még rásegít a leesésemre. Kedves, hogy is hívjuk, ember. Szóvalus Maximus, én Erreus Errepulus. Ha tudok úsz. Anélkül úsz, hogy lelöknek úsz. No. Ilyet nem szabad lelökni egy mestert, vagyis egy meteort. Egy meteort tilos lelökni. Így kell átjutni egy ilyen tömegen. Csak gyártsételek. Jó, mondjuk rosszabb esetben simán kinyírnak, de vagy legalább beleérütnek, és akkor félreugrasz, vagy valami. De nekem most szerencsém volt. Szóval, no problémum. Nem sikerült beleutnom. Ez egy hacker. Egy akkora nagy hacker. Háj, hócska. Itt azt hiszem van úcska, valakicska. Akivel most nem igazán van kedvem találkozni, de én is fogok. Ennyi. Egy ki kell végezni egy embert, aztán már boldogak vagyunk. Aztán szépen felmászunk, kocskáskunk, és akkor még boldogabb bacskák leszünk, kecskék. Ajjaj. Ez az ember ott van, és rám vár. Valószínűleg. Szia, ócskácska. Ott van ócskácska. Az embercskécske. Aki nem vett észre. Ó, milyen jó rímel. Így kiugrok az ablakon, átugrok a vízbe, és mindenki boldog, legalábbis én. És ez mi volt? Ott volt egy pókhálócska, a lávát nem szeretni. Aucka! Nem akarok lávába esni, ócka. Mert az nem túl jócka. Aucka, hajócka. Minden jó, ha hajócka. Minden jó, hajó. Ez jó. De ütnek, visszalököm. Hát igen, így kell elbánni egy emberre. És egy szívem ment le. Aucka, ez nem szabad, ez tiltott. Nem tudták ezek, hogy tilos engem megütni? Hát ezek a boták. Hát, ilyen picit lök rajtam, aztán meg
ellököm. Vagy fordítva volt, nem tudom. Lehet, hogy fordítva volt, csak én figyeltem rosszul. Mert hát rosszul is lehet figyelni, nem csak jó. És mutatok nektek egy helyet. Azt hiszem ócska, itt van ócska. Igen. És itt van ingyen diagatya. Hogy kinek kell, azt én nem tudom. Mert nekem aztán nem. Ott egy emberúcska. És lelövőcskécska. Ott is egy emberúcska. Akit szintén lelövőcskécska. Ó, encsis aranyalma. Pápa. Ó, szóval ott egy enchantoló helység van, amire nekem sem lesz szükségem. Ezeket el is dobálom. Most is kell valakinek. És utána esek. Jó van, congratulation. Ez csak gratulálni tudok. Mindjárt elkapik a szettem, de itt zavar az, tudjátok, hogy van ez. Mert én nem. Valahol ocska fel lehet egysike mászni ócska. Nem tudom miért beszélek ígyke, mert most így van kedvem. Talán azért kell. Ne! Hagy ingoljál békéncske. Remélem nem kovát. Mert akkor lesz egy kovászos uborka. Haha, ennyi vagy. Ez a sajtfaló. Ez egy hatalmas nagy sajt. Faló! Faló! Én most aranyalmáért megyek. Mert az jó, mint a hajó. Jó, a hajó, nem tudom. A hajónál nem biztos, hogy jobb. Ó, két blokkot ugrottam, vagy nem tudom, mi történt, de nem is érdekel. Jó van. Hát, azt hiszem, hogy nem Twitch közvetítés, hanem én Meteoman voltam, és elkapott a sisakom. Ez pedig a Funcraft. Extreme Craft, azt hiszem. Sziasztok!